A zenekar 1999-ben alakult a belgiumi Hújben. Brutál old school death metalt játszanak különböző hatásokkal, mint például a Suffocation vagy a Dying Fetus. Legutóbbi albumuk a Dead God Effigies 2016-ban jelent meg a Great Dane Records által. A lemez olyan death metal világot közvetít felénk, amin durva riffjeinek köszönhetően érzékelhető a 90-es évek régi iskolájának szere. De l'huile d'olive pour la gorge, c'est pas bon, ça? C'est bon ça. Üdvözlöm a Headcrusher Underground Music Magazine nézőit, itt vagyunk a Debreceni Kaptár Klubban. So, as an introduction, in a couple of sentences, tell us what can we know about the band's early years. What do you think, how known are you in your country and in the international scene? I started the band because now I'm the only one left from the first lineup. I started the band in 2010, almost there, for the first EP, and then the lineup moved with time because of job, families for each member, and I'm kind of proud that the band grew up like in a good direction every year. There was never a year like very hard for us, or every year we on different step. We go step by step, and now we changed the final lineup that we have now. Kind of is like the 2.0 version of It Came From Venice. Is when Leo joined the band it was 2 years ago. Yeah. 2 years ago, and we changed the singer, and so by the way changed the kind of our music, and we made it more deaf and more, I don't know, maybe more aggressive, faster. So this is kind of what we do. And about our name, you mean our name on the scene, international scene? It's hard to say. We have a little name in France, so normally people. In France? Yeah, in France we have some fans, so that's pretty cool. Yeah. We went 3 times on tour in Russia. It was crazy, and it was crazy to discover that we have so much fun over there. Yeah. So as we can remember, it was really fucking crazy. That's absolutely cool. And you've been in Hungary before, if I know well. Yeah. And you are on tour presently, and Debrecen is one of the stages of the tour. Yeah.
What can you tell about the previous countries? About Croatia, Poland? We were in Bosnia. We were in Bosnia yesterday. We were in Sarajevo and Pale the day before. Sarajevo was crazy. It was the first time for us to go there. We know like kind of well Hungary because our ex-guitarist who lived recently is now living in Budapest. Yeah, so he fell in love with the city for different kind of reasons. Girls, maybe not the first, and we love this country for real. It's a very cool country. There is, there is a lot of people who goes to gigs and shows and support the local scene. So that's really cool. Yeah, it's something that's great around Eastern Europe is that I noticed that the audience is way more receptive to music. I don't want to trash talk France at all, but sometimes you get in places where there are lots of people but nobody moves, that kind of stuff. And here you can have 3 people in a room, and you're kind of like meh, but then they go crazy. So like 2 days before in Palo, we arrived in a very small bar, and we were like, okay, not sure of what will happen on the night, but at the end, wow, the bar was totally full of people, and it was fucking crazy. Our guitarist also jumped on the bar. It was really crazy, and everybody was crazy and totally into our music, so this is really cool. If I know you have 2 professional videos already. Yeah. Yeah. And the audience can listen to your stuff on your Bandcamp site as well. Yes. Can you tell us a little bit how much time, money and energy did you put into your music? Oh, so much. Yeah, I mean that's a pretty big question. I think that there's a lot of money invested in music because it's never really easy to start making music anyway. And about the effort, Julian works on drums basically 5 times a week, maybe more. For guitars, it's basically constant, like every day. Right now we are recording, we're doing it kind of by ourselves. So yeah, I think there's a lot of effort, but it doesn't seem so hard because we just love to do it. Yeah. Yeah, and we all have the jobs aside of music, so yeah, sometimes it's hard when it's during the winter, the rain is crazy out there, it's cold, you just want to be at home in front of Netflix with a good meal, and you say, okay, I have to go to the real showroom to practice my drums, just to go fast. This is crazy, I have to change my job. How much support do you get from your friends and family? Oh, a lot. Yeah, really. They have always wanted just for me to do whatever I wanted to do, and since they found out that music was good for me, well, they let me do it. So that's great. Yeah, I'm really lucky to my mother is like a big support for me, even for money for the band. Since the beginning of the band, she went to almost every shows in Lyon, our city. So it's funny to see my mother over there in front of our music, and sometimes a really harder band, like really black metal band or death metal, fucking violent, and my mother is like, oh yeah, it went fucking crazy. I'm like, yeah, yes. Do your parents love this kind of music you play? Now she really enjoy this music for real. She's from old school rock, Joe Cocker, Janis Joplin, so it's an old school one. But now I remember the day we made the first record with Leo, and the new guy, the new voice is fucking great. Man, what? So that's cool. Yeah. So you play deathcore, which got popular in the middle of the 2000s, in the USA. But mainly in the youth, in the circle of the youth, and it's not really accepted by the old school heavy metal fans. What do you think about it?
I mean, as for me, I'm young enough to not have really known any like old school metal bands. So people my age usually listen when they listen to metal. Usually listen to deathcore. So it doesn't seem so strange to me. It would be the other way around that would be strange, but I think it's a different story for Julian. Yeah, I'm older than Leo. Nice, how old are you? I'm 21. Really? Oh, yeah, nice. And when did you started to play this kind of music, this style? I remember before this band I had an old band called Souls Beyond, and we played kind of music that I love, like from all my roots, Metallica, Megadeth, Slayer, then a bit of Machine Head, At the Gates, and all of this kind of stuff. And then I just saw this new wave from US with very violent, but trying to get other things, to say, okay, in hardcore you got this part, that's fucking cool, we'll take it, that grows, that sound. So it was not to say just, okay, it's new, so it's cool. No, I was like totally into it, and to little but every day I'm listening Metallica in my car. It doesn't sound every time. I can listen to, I don't know, Whitechapel, and then a good old Iron Maiden, so it didn't change anything for me. But I can understand that it's kind of strange for the true metal believers, old school style. I can understand that, because you have a lot of young boys with bangs like this and with slim like this, that crack up here, and who looks like very nice boy, and just making style. So I can understand that it can be strange, but for me these two worlds can really live together. Yeah. Yeah, that's nice, cool, yeah. And what are your main influences? Can you tell me about that? As for me, the first bands I started to listen to were Carnifex and Whitechapel. When it comes to singing, it's basically Whitechapel that made me want to sing. It's kind of pretentious to say that, but I don't have specific influence from certain bands. I just listen to whatever I want, and I don't feel like what I listen to really impacts on what I do. It's just about chemistry, just seeing what people do on guitars, on drums, and just trying to fit whatever sounds the best for it. I think so. You came from a French city, Lyon? Yeah. But can you tell the underground life there? Does the metal and metalcore appear in the TV, television, and the radio? No, not at all. No, never. There are bands, though. I mean, when it comes to the underground scene, there are. I don't know about other countries and underground bands in deathcore or metalcore, but in France you can find quite a lot of them, I think. Right. And now the scene in France is by only Facebook, YouTube, and all this kind of stuff. Now it's maybe a short link too quick, but on TV and radio you only have really mainstream music, so it's like really shitty music for everything. And if you want to find good music, but also in other style, I don't know, jazz or reggae or what you want, it's not on the radio or on the TV. It's now on YouTube and Facebook. So yeah, the state of music in France altogether is not really that good. If you want to listen to music, you have to search for it, because if you go to watch the TV or listen to the radio, you're going to hear every time the same thing. Like every type of radio all claim to have different styles of music, but actually they don't. So I think it's also a good thing, because people who go to concerts are really interested by what's happening. What are your plans in the future for the band?
sleep tonight. No, I'm joking. The plans are still the same from the beginning to be bigger and bigger, but we are conscious that it's impossible to be rich with music, to tour every time. We have some friends in very, very big French bands or other bands. For them it's the same, they can't win money, but just to have a bigger name, to continue to have new albums, to experiment new things, to stay good friends as we are, a good lineup, and to tour. Yeah, like this tour, we were speaking yesterday about this, like it's so cool to be just friends. We are inside the van, it's during the night, sleeping near the Bosnian border. It's freezing as hell. It was like, fuck, man, but it's cool because we love, we speak about so many things, so that's cool. At the end, this is the best part of music, I think. Yeah. Did you try the Hungarian drink palinka? No, we tried rakia yesterday rakia. And the day before, but and the day before too. Vodka in Russia, but of course, I never tried the Hungarian one. Yeah, we will. Yeah, we will. You can trust us, we will try. We are not afraid. That's all for now. Okay. And any message for the fans or for the viewers? Well, just thanks for watching the interview and thanks for listening to our music if you did. And come see us, come see at shows, come talk to us. It's okay. Yeah, thank you so much for everything, guys. Yeah. Thank you so much. Thanks to you. Goodbye. Bye. Na és ott kezdődik a metal. A már megszokott időpontban, azaz augusztus második hetében érkezik immáron 22. alkalommal Európa vezető metalfesztiválja, azaz a Cseh Brutale Assault. A szervezők évről évre hozzák a kötelezőt Jaromel városában. 3+1 színpadon több mint 120 zenekar 4 napon keresztül látástól vakulásig. Idén többek között érkezik az Aeon, a Crowbar, a Cryptopsy, a Demolition Hammer, a Deserted Fear, az Emperor, a Gorguts, a Havoc, a Helheim, a Macabre, a Master's Hammer, a Mayhem, a Metal Church, a Morbid Angel, a Nervosa, a Nile, az Overkill, a Possessed, a Power Trip, a Protector, a Sacred Reich, a Suffocation, a Tudor és többek között a Wolves in the Throne Room. Mindösszesen 84 euróért. Minden infót megtalálhatok a brutalassault.cz oldalon. Találkozunk ott! Actions unfulfilled, this my will, kill, for the kill.
Pass the Way egy old school death metal zenekar Huntingtonból, akik 2014. augusztusában látták meg a napvilágot. A Silverwing stúdióba vonultak 2015 végén, hogy felvegyék Out of Time nevű EP-jüket, ami 6 számot tartalmaz. Az Out of Time olyan zenekarok rajongóinak született, mint a Death, Obituary, Dying Fetus és Deicide. Karcos hangzásuk az Obituary-ra hasonló, a hallgatófülek számára különleges hangzásvilág. Lemezük letölthető olyanok számára, akiknek nincs lehetőségük színpadon látni őket, miközben zenéjükön keresztül átadják számunkra, amit az ereikben hordoznak. A Nagarum 14. lemeze, a Homo Maleficus, a hazai NGC Production és a Satanet Fehér Orosz érdekeltsége a Grim Distribution kiadványaként jelent meg május 3-án, 500 darabra limitálva, 8 oldalas harmonika buklettel. Nagarum elmondása szerint a koncepció ezúttal az ambient részek teljes kizárása, mondhatni a projekt első 100%-ban metal lemezének a megírása. A kiadvány különlegessége, hogy az első 33 megrendelő kézzel leforrasztott ampullát kap hozzá, ami a 2010-es vörösiszap katasztrófa helyszínén vett szennyezett talajjal lett töltve. Jár még a CD-hez egy laminált, sorszámozott, lepecsételt és aláírt bizonylat is névjegykártya méretben. Az NGC Production mellett egy folyamatosan bővülő disztrót is üzemeltet külföldi underground kiadók anyagainak terjesztése okán. Üdvözlöm a Hektarsor Underground zenei magazin nézőit. Biztos vagyok benne, hogy következő beszélgető partneremet már nem kell senkinek bemutatni hazánkban.
Ő a soproni Mobb Dick zenekar frontembere, énekesgitárosa Schmidl Tamás, azaz Smici. Szevasz! Hello, szia! Üdvözöllek az adásban, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a felkérést. 1991-ben jelent meg a második nagy lemezetek, a Kegyetlen évek, ugye ennek most van a 25 éves évfordulója, ennek kapcsán turnéztok az országban. Tegnap Kazincbarcikán, ma Debrecenben, a holnap pedig jól tudom Marosvásárhelyen fogtok játszani. Milyen bulik voltak az előzőek, milyen hangulatban teltek a koncertek? Én nagyon picit, hogy túl vagyunk ugye a 25 éves évfordulón, tehát nem lehet ugye ezeket olyan pontosan időzíteni. Ugye először is volt egy nagy budapesti koncert, ugye, ami már ezt a vidéki turnét megelőzte, és azt tudom mondani, hogy most ez a 10 állomás itt tavasszal, ez nem is a teljes turné, mert a nyári fesztiválok után úgy tervezzük, hogy ősszel is folytatjuk. Olyan városokban megyünk el, ahova most nem sikerült eljutni. A régi turnékhoz hasonlítva igazából ez se egy olyan összefüggő turné. Tehát nehéz manapság már úgy összetenni a koncerteket, nem feltétlenül erőltetjük, hanem úgy, ahogy kijön jól a lépés. Nem minden klubban lehet megfelelő időpontokat találni városokban, tehát azok az idők, amikor a hőskorban, amikor 25 évvel ezelőtt megjelent, és volt egy tavaszi, meg egy őszi turné, ami elindult hó elején, aztán 30 napon keresztül folyamatosan ment, hétfő, szerda, csütörtök. Tehát ugye manapság ilyen turnékat már nem lehet bonyolítani. Az eddigi állomások gyakorlatilag 4 koncerten vagyunk túl, tehát ez a mai az 5. koncertünk. Szerencsére azt tudom mondani, hogy várakozáson felül működnek a koncertek, bár azt is hozzá kell tennem, hogy azért valahogy titkon reméltük, hogy ez a 25 éves Kegyetlen évek, ez hozzátesz azért valamit a koncertekhez, felspanolja úgymond a régi rajongókat, és azért több nézőt fog behozni a koncertekre, mint esetleg az elmúlt években. És ez gyakorlatilag valahogy igazodott is, hogy azt mondhatom, hogy olyan 20-30%-kal magasabb a nézettség, mint az elmúlt koncerteken. Az eddigi koncerteken a hangulat, az meg fenomenális, egyébként sem nagyon szokott probléma lenni a Mobb Dick koncerteken a hangulattal, tehát a közönség úgymond interaktívan részt vesz a koncertekbe. Nekünk is vannak beépített részek, amikor a közönségnek engedjük át a kezdeményezés vagy a terepet, tehát ilyen megénekeltetős részek, és hát ott mindig dübörög a terem. Tavalyi év végén a Emővöld újság mellékeleként jelent meg az újra felvett Kegyetlen évek. Ugye ezt újra vettétek a mai felállással. Kinek az ötlete volt ez, hogy ez megszülessen, és generálta ezt az, hogy ugye ti annak idején, mikor megjelent ezen a lemez, már akkor sem voltatok megelégedve a hangzásával, illetve ha jól tudom, ugye ezt annak idején a Quint Records adta ki, és akkor jogilag is nehéz lett volna újra kiadni egy az egyben. Hát igen, ezek bonyolult kérdések, mert egyébként az EMI Quint ugye jó pár évvel ezelőtt egy ilyen minimalizált kiadást létrehozott, de nem teljes értékűek voltak azok a CD-k, úgymond, hogy bukletet nem tartalmaztak, csak egy ilyen egyoldalas, a 20. század zenéi cím alatt jöttek ki. Ha úgy tudom, ilyen 2000-es példányban kijöttek Kegyetlen évek és a Körhinta, és azok úgy, hát nem tudom, a kiadás évében egy év alatt ugye azok el is pörögtek. Ez igazából nem elégítette ki így a rajongótábort, meg az igényeket, és igazából, tehát mi sem voltunk ezen maximálisan megelégedve, mert azért más keretek között képzelnénk el, tehát egy ilyen klasszikus albumoknak a megjelenését. Ez sajnos minden albumunkal probléma. Magyarországon nem igazán van megoldva a zenekarok, nem csak nálunk, más zenekaroknál se a régi albumokhoz való hozzájutás. Egy-két zenekarnak sikerült áthidalni ezeket a problémákat így az elmúlt, 5 évben. Jó lenne ezekhez felzárkózni. Az a probléma nálunk, hogy több kiadónál vannak így a lemezeknek a jogai. Na most ugye ezekből a lemezekből nem biznisz egyáltalán a CD kiadás. Most ilyen régi kiadványokból pedig nagyon nehéz eladni olyan példányszámba, ahogy egy kiadónak, mondjuk egy multinacionális cégnek megérje kiadni a CD-t.
Talán kivárnak a megfelelő alkalomra, hogy valamikor majd így, mint a 20. század zenés sorozatként kiadjanak egyet, vagy ugye hát meg lehetne venni, ha egyáltalán eladják, de lehet, hogy olyan kis pénzzel azt mondják, hogy nem adják el, mert inkább megtartják, vagy pedig ha olyan nagy pénzről van szó, akkor meg nincs, aki megvegye azért, mert a zenekar nem tudja megvenni akkora pénzért, vagy esetleg a kiadó, aki most a hátunk mögött áll, és azt mondja, hogy van egy határ, amennyiért meg tudja vásárolni ezt a CD-t. Tehát ez valamilyen formában, tehát egy zsákutca, amiből nehéz kitörni. Mennek a próbálkozások évek óta, egy-két lemeznél ugye sikerült elérni, hogy valamilyen formában megjelenjen, hát volt azért egy Ugaskutya újrakiadásunk, a Memento megjelent újból újság mellékletként, akkor megjelent koncert-DVD így mellékletként, amikor sikerült kiadni, de hát igazán olyan túl nagy eredményeket nem tudunk felmutatni, hiszen rengeteg klasszis albumunk van, ami még várna arra, hogy megjelenjen. Nem feltétlen a hangzás miatt vágtunk bele ebbe, hogy felvegyük, hanem hát egyszerűen így alakult. Az újrakiadást nem lehetett létrehozni. Nyilván, hogyha a kiadó megszerezte volna az eredeti albumnak a jogait, és minden probléma nélkül újra kiadhatjuk, akkor valószínűleg kapott volna valami kis mastert, és az eredeti kiadvánnyal jelentkezünk. De mivel ez nem jöhetett létre, tulajdonképpen az én ötletem volt, hogy ha ezt nem, tehát közeledett ugye a 25 éves évforduló, hát akkor ugye minden zenekar elgondolkodik, hogy egy 25 éves évfordulót mivel tesz emlékezetessé, vagy mindig köré próbál építeni valami esemény, koncerteket, egy nagy koncertet, vagy esetleg újrakiadást, vagy lemezt. És akkor az én ötletem volt, hogy ha nem sikerül ezt újra kiadni, vagy a jogokat megszerezni, akkor mi lenne, hogyha újra vennénk az albumot, és kiadnánk. Erre számtalan, mi ilyen még nem csináltunk, de egyébként számtalan példa van a külföldi zenekarok esetében. Ez mindig egy olyan kétességű dolog, mert azt mondják, hogy minek felvenni egy régi klasszikus albumot. Hát nyilvánvalóan, hát ezzel mindenki tisztában, mi is tisztában vagyunk, mi nem akarjuk versenyre tenni a régi klasszikus albumot a mostanival, és a rajongókat se késztetjük arra, hogy most nyilatkozzanak, hogy most az eredeti, a jobb, vagy az új. Mindegyiknek megvan a maga értéke, meg a maga szépsége. Ez egy 2016-os verziója, újra gondolt változata a 25 évvel megjelent klasszikus albumnak. Aki a klasszikus albumot akarja hallgatni, esetleg megvan neki, az otthon fel tudja tenni, azt meg tudja hallgatni. Aki meg fogékony és kíváncsi arra, hogy most hogy raktuk össze, vagy pedig ugye, aki szeretné megszerezni CD formájában ezt a kiadványt, de a régi klasszikus albumhoz nem tud hozzájutni, az most megteheti, hogy hozzájut. Még a kérdésre, ugye, mert hosszú kérdést tettél fel, még arra ugye visszatérnék, hogy nem kifejezetten a Hammerwordnek a mellékleteként jelent meg ez a CD, és nekünk eredetileg nem is ez volt a tervünk, hogy Hammer mellékletként jelenik meg. Ugye ez egy szűkített példányszámban, 500 példányszámban ilyen digipak kiadványban, papírtokos kiadványként megjelent, amihez kizárólag előrendelés útján lehetett hozzájutni, és a zenekari honlapon keresztül lehetett megrendelni. Tehát ez az 500 darab, ez gyakorlatilag az előrendelések révén gyakorlatilag elfogyott, és a további sorsa pedig a CD-nek ugye újság mellékletként, a Hammerworld mellékletként jelent meg. Egyébként nem pontosan letisztázott még, hogy mi lesz a folytatás, tehát valószínűleg majd most a CD Volt hálózat, vagy a MediaMart hálózatba bekerül majd, nem ilyen digipak formában, hanem hagyományos CD-tokos kivitelbe. De hogy ez még pontosan hogyan, milyen formában fog megtörténni, ezt még nem tudom. 90-es évek végén, a 2000-es évek elején tartottak egy pár éves szünetet a zenekar történetében, viszont a 2003-as visszatérő albumotokat, a Golgotát azt már a te saját stúdióban, az MD stúdióban vettétek fel Sopronba. Honnan jött ez az ötlet, hogy ezt akkor beindítsátok? Ugye az elmúlt évek alatt számtalan kisebb-nagyobb zenekar tette már ott tiszteletét, és az onnan kikerült lemezek közül jó pár elég jó, az évvégi szavazásokon elég jó eredményt ért el. Ugye készült nektek is egy lemez, és más hazai zenekarnak is. Igen, hát gyakorlatilag én mindig ott ültem a mobilik lemezeknél, a stúdiókban az elejétől a végéig, tehát úgy mondom, ilyen hangszermániás és technikamániás személye vagy tagja vagyok így a zenekarnak, mindig is érdekelt ez a dolog, és mindig azt dédelgettem így álmaimba, hogy milyen jó lenne egy ilyen házi stúdió, ahol a zenekar föl tudná venni így otthon az alapokat nyugodt körülmények között, amit
szerintük diktált tempó szerint, ugyanúgy, ahogy láttuk ezt így a külföldi videókon, hogy ugye amerikai bandák vagy valami otthon szépen, hogy fölveszik az alapokat. Na most a digitális forradalom hozta el aztán azt, hogy ez igazán megvalósíthatóvá vált, mert hát annak idején 89-99, vagy amikor a klasszikus albumokat kiadtuk, akkor ezek még analóg szallagos 24 sávos magnókkal lettek rögzítve, hát ez több millió forint egy ilyen felvevő egység, olyan keverőpultokkal mentünk, ami 10-30 millióba került, tehát ez egy földi halandó számára nem igazán volt kivitelezhető dolog. Ma se könnyű, de ma lépésenként lehet ezt megcsinálni, és igazából tehát a Golgota előtt, a visszatérés után jött el az a pillanat, amikor úgy éreztem, hogy talán most érdemes bele lehet kezdeni ebbe a dologba. És hozzátartozik ahhoz, hogy a Golgota albumnak csak a felvételei történtek nálam, tehát a keverés és a mastering az budapesti már ugye nagy stúdióban történt, tehát akkor én még nem voltam arra berendezkedve sem apparátussal, sem gyakorlattal, hogy egy ilyen komplett munkát el tudjak vállalni, de a felvételeket elég sikeresen tudtuk megoldani. Talán ugye azt mondhatjuk, hogy a Golgota az egyik legjobb, mai napig az egyik legjobb hangzású albumunk. De hát annak csak a masteringje került, vagy 110 000 forintba. Annak így. Az igen. A zenélés mellett, tehát a zenekar mellett, a zenekarok mellett mennyi időt veszi el a stúdió? És mennyi energiádat? Marad-e egyáltalán még szabad időt, hogy ami nem a zenéről szól? Kevés marad egyébként, de én örömmel csinálom, hát nagyon boldog vagyok, hogy a zenével foglalkozhatok, és a zenéből fenn tudom tartani magamat. Hogyha valaki a zenéből fenn akarja tartani magát, ugye akkor azt van, hogy több lábon kell állni. Tehát 2 zenekarom van, amikor éppen a zenekarok nem koncerteznek, vagy nincs feltétlen olyan dolgom, akkor a stúdióban dolgozom. Össze tudom egyszer hangolni a dolgokat, mert egyrészt a stúdióban ugye van segítségem, másrészt meg annyi koncert nincs manapság, hogy ez olyan szinten gátolná. Tehát nyilvánvalóan, hogyha évi 200 vagy 300 fellépésem lenne, akkor gondba lennék, és akkor olyan el kéne döntenem azt, hogy most stúdiózom, vagy koncertezem. Bár akkor is lenne olyan menekülő kiskapum, hogy akkor lehet megbízott hangmérnököm, vagy emberem, aki ugye dolgozik a stúdióban. Tehát ezeket a mai napig sikerült összehangolni. Én nagy örömmel csinálom ezt, nagyon-nagyon szeretek így nem csak magával a produkciókkal, a zenével foglalkozni, így létrehozni produkciókat, hanem jó az is, hogy találkozom így a zenész kollégákkal, fiatalabb csapatokkal, zenészekkel, és ez valamilyen szinten úgy frissen tartja az embert, új kapcsolatok alakulnak ki, és szerintem ez egy tök jó dolog. Igen, tehát a másik zenekarod a Moby Dick mellett a Bloody Roots, amiben ugye Balázs fiad is tevékenyen részt vesz. 2 elég erős lemezt már leraktatok az asztalra, és lassan ideje ennek is majd, gondolom, jön lassan a folytatása. Most itt a Moby Dick turné mellett van-e időd ezzel foglalkozni, vagy majd csak utána, hogy áll a következő Bloody Roots anyag? Hát nem túl jól sajnos. Az az igazság, hogy a lemezkiadással nincs olyan sok okunk manapság kapkodni. Tehát ugye rengeteg dolog nehezítette a zenekarnak az életét, tagságbeli problémák, új zenészeknek a betanítása. Balázs fiamnak utolsó éve volt az egyetemen, ami nagyon fontos volt, hogy befejezze, hiszen egy kicsit elhúzódott neki. Most már túl van rajta, de hát még igazából nem tudtuk még úgy felpörgetni a zenekart még maximális fordulatszámra, tehát bizonyos dolgok miatt egy kicsit vissza kellett venni a lendületen. Közben nekem is bejött egy elég súlyos betegség, amin túl kellett lépnem, és nem szerencsére kilábaltam, túl vagyok a dolgokon, de hát vissza kéne rázadni abba a lendületbe, kerékvágásba, ami viszi előre a zenekart. Dolgozunk az új albumon, vannak félkész dalaink, vagy majdnem kész dalaink, és van rengeteg riffek, ötletek, amiket összegyűjtöttünk, de sajnos ott még nem tartunk, hogy lássuk azt, hogy ez mikor áll össze egy komplett lemezanyaggá. De hát akkor akarunk csak kijön egyébként egy lemezanyaggal, amikor jön magától,
amikor nem az, hogy összekínlódjuk, tehát most annyira erőltessük, hogy az a teher nehezedjen ránk, hogy most már nagyon ki kéne jönni azzal a harmadik lemezzel, és akkor minden áron összerakjuk a dalokat. Tehát mi is úgy érezzük meg, tényleg a kritikák alapján is ezt kaptuk, hogy nagyon erős lemezeket raktunk össze. Egyébként a két Bladidus lemez a megjelenés évében mind a kettő az év magyar metal lemeze volt. Hát nyilván azért ez helyez ránk valami kis felelősséget vagy súlyt, tehát egy olyan albummal akarunk kijönni, amiről majd szintén azt fogjuk legalábbis mi érezni, hogy kihoztuk magukból a maximumot. Igen, és ugyanez lenne a kérdésem a Moby Dickkel is kapcsolatban, ugye, hogy a legutolsó sorlemezetek a Földi Pokol volt, ez 2014-es, ha jól emlékszem. Gondolkoztok-e már új ötleteken, vannak-e már ötletek, van-e valami konkrét terv? Hát a Moby Dick kapcsán is ugye tudom azt mondani, amit az előbb a Bladidus kapcsán, hogy ugye nem hajt minket a tatár. Tehát annyira még nem jelent meg régen az új lemez, hogy már annyira ránk égne a ház, de természetesen tervezzük az újabb anyagnak a megjelentetését. Azt tudom mondani, hogy már elindult a kreatív munka, tehát vannak riffek, vannak ötletek, és Pusztai Zoltán szövegírónk pedig megerőlegezte nagy erőkkel ezt a munkát, mert az elmúlt hónapokban egy dosszényi szöveget írt, amiből majd fel fogjuk építeni a következő Moby Dick albumot. Szinte naponta, 2 naponta hívott fel telefonon, hogy itt egy újabb szöveg, és beolvasta nekem boldogan a telefonba, és azt kell mondanom, hogy az Oli remek formában van, úgyhogy szövegileg én szerintem már jól állunk az új anyaggal. Nem is tartalak nagyon fel tovább, mert rövidesen a debreceni színpadra álltok. Tavaly a Barba Negrában tartottatok egy nagy bulit, ez volt a zenekar 35 éves évfordulójának megünneplése, ugye voltak régi zenésztársak, egyéb más zenészbarátok, akik feltűntek mellettetek. Arra lennék kíváncsi, nyilván nehéz a kérdés, és nem is lehet így hirtelen rá válaszolni, hogy ebből a 35 kemény évből mik azok a pillanatok, amikre nagyon szívesen emlékszel vissza, és van-e esetleg olyan, ami úgy érzed, hogy kimaradt, vagy amire nem került sor a 35 év alatt, illetve ugye beszéltünk a stúdióról, rengeteg underground kisebb zenekarral találkozol, szerinted mennyire van könnyebb vagy nehezebb dolga egy mai zenekarnak, mint nektek annó, mikor indultatok? 35 évből tényleg kiragadni nagyon nehéz dolgokat, rengeteg szép dolgot megéltünk, és mint metal zenekarként vagy thrash zenekarként az a nagy szerencsénk van, hogy még ugye tudtunk a 80-as, 90-es évek idejében zenélni, amikor azért még nagyobb igény volt az élő zenére, és igaz, akkor is rétegzenének számított ez a fajta műfaj, de azért mégis nagyobb érdeklődés volt rá. Tehát ugye azt tudom mondani, hogy azért ennek a fajta muzsikának a hőskorában mi ott voltunk, és tudtunk csinálni nagyszerű lemezeket, tudtunk nagyszerű koncerteket, koncertsorozókat bonyolítani. Hát nagy pillanatok persze az első lemeznek a megszületése, hiszen 10 évig güriztünk, míg odáig eljutottunk. A Beatrice, a Stromwich zenekarok előtt koncerteztünk vendégzenekarként, tehát ezek felejthetetlen koncertek meg turnék voltak, vagy akár a akkori szigetes koncertek, a Monsters of Rock. Annyi ilyen nagy esemény volt így a Moby Dick zenekar történetében, hogy nagyon nehéz tényleg ebből úgy kiragadni, vagy azt mondani, hogy most 2-3 olyan, ami a szívemhez legközelebb van. És segítsél még, hogy... Volt olyan pillanat, ami viszont érzed úgy, hogy valami kimaradt, vagy... Hát én azt gondolom, hogy itt, mint magyar metal vagy thrash zenekar, hogy elértük, amit lehet, amit ki lehetett hozni a dologból. Ami talán hiányzik, vagy azt mondhatom, hogy talán most már másképp csinálnánk, hogy akkoriban még nem voltak olyan nyitottak a kapuk, nem volt az internet, aminek ugye van ágy, meg pozitív oldala is, de nem igazán vágtunk neki a határon túlnak. Tehát mi egyébként nagy volt itt a siker a magyar lakta területeken, mert ugye azért a határt átléptük minden irányba, tehát itt volt nekünk ilyen nagy Magyarország turnénkat, próbáltuk az összes határon túli övezetet érinteni, és
időnk se nagyon volt, energiánk se, és nem voltak kijárva azok a kiskapuk, hogy ki lehessen jutni külföldre. Sokan mondták is, hogy magyarul éneklünk, nem lehet magyarul érvényesülni, ami egyébként megdőlt, mert több magyar zenekar is magyar nyelven is ért el sikereket külföldön. Persze próbálkozhattunk volna angolul is, de akkoriban azzal is elvették a kedvünket, hogy magyarok úgyse tudnak olyan kiejtéssel énekelni angolul, hogy az külföldön elfogadott legyen, vagy ne nevessék ki a zenekarokat. Azóta ez is megdőlt, mert számtalan zenekar nyomult kín nem tökéletes angol kiejtéssel, és mégis tudtak sikereket elérni, vagy hát például tudom felhozni például Max Cavalera-t, aki a mai napig azt mondják, ugye, hogy szörnyű rossz ugye angol kiejtése van, és hát mégis egy időben tulajdonképpen a vezető metal zenekar voltak. Tehát ezeket a dolgokat egy picikét könnyelmen vettük, és talán meg kellett volna próbálni. Mert egyébként, amikor egy-kétszer kijutottunk külföldre, sajnos nem is sok esély volt, vagy nem sok ilyen alkalom volt, egy-egy koncert, amikor nyugatra jutottunk ki, viszont CD-ink meg a zenénk fizikai hangkordozó formába, barátok révén, meg akik kimentek Amerikába, Svájcba, Németországba kijutottak, és hát így mindenhonnan ugye olyan visszajelzések jöttek, hogy annak ellenére, hogy magyarul éneklünk, hogy átjött a zenénknek a lényege. Tehát talán több bátorság, vagy egy olyan menedzsment kellett volna hátunk mögé, aki kiviszi ezt a zenekart, és ki tudja, mi lett volna. Talán ott is értőfülekre találtunk volna. Könnyebb vagy nehezebb egy kisebb magyar underground zenekarnak boldogulni, mint nektek? Nyilván más volt a helyzet annak idején a rendszerváltás előtt is, a rendszerváltás után is. Te ezt hogy érzed? Hát nyilvánvalóan, de ez is egy olyan nehéz kérdés. Talán azt mondom, hogy valamivel most nehezebb, mert éppen olyan világot élünk, amikor ez a fajta zene nem kap semmiféle támogatottságot, a médiák olyan irányba tolják a közízlést, hogy az új generációk nem kerülnek kapcsolatba ezzel a fajta muzsikával, azt se tudják, hogy van vagy létezik, és igazából amit kapnak a mai médiából, rádióból, újságokból, televízióból, azba az irányba tendálódnak. És most ugye már elhangzott ebbe a riportban, hogy az első lemezünk előtt mi 10 évig küzdöttünk, meg güriztünk. Tehát azért abban az időben se volt olyan könnyű, meg leányálom, tehát nem pikpakra ment az, hogy egy zenekar felépíti a karrierjét. De hát talán szerencsénk is volt, meg hát tényleg keményen megdolgoztunk, de még mindig azt mondom, hogy abban az időben, tehát ennek nagyobb közönsége volt. Hálásabb volt a közönség, fogékonyabb volt az élő zenére. Tehát, hogyha egy zenekar jó volt a színpadon, vagy egy koncerten, akkor előzenekarként, vendégzenekarként játszottunk mondjuk a Beatrice, vagy a Stromwich előtt, amit már ezt is mondtam a kezdet-kezdetén, ezek voltak ugye a legnagyobb ilyen szerepléseink. Szeretettel és lelkesedéssel fogadott minket a közönség, azok is, akik esetleg nem ismerték a zenekart, megnéztek minket, ott voltak a koncerteken, nem úgy van, mint sokszor ma, hogy a vendégzenekarokat nem nézi meg a közönség. Hiába sikerül egy underground zenekarnak bejutni egy nagyobb csapat elé vendégként játszani, mert a közönség csak a főzenekarra jön. Tehát nagyon-nagyon sok minden megváltozott így a gondolkodásmódban. Hát visszatérve arra is például, hogy ugye hogy manapság 10 órakor lép fel egy főzenekar, vagy még később a klubokba. Hát annak idején 7 óra, 8 órakor a színpadon volt mondjuk a Mobilik. Ami nagyon fontos volt, mert vidékről is, meg a fiatalabbak eljöttek a koncertre, mert elengedték őket otthonról, mert nem későn volt a buli, még volt közlekedés eszköz, ami a buli után hazavitte őket. Tehát nagyon sok miatt másfelé tendálódott a világ, ami miatt nehezebb. A mi időnkben, ha kevés lehetőség is volt, de azért volt rockkalapács, voltak a rádióban is műsorok, a televízióban a rock stúdió, ahova be lehetett kerülni egy videóklippel, lejátszottak a felvételeinket. Ma nem tudunk bejutni, mi se, nem hogy az underground kisebb csapatok. Tehát igazából nem jut ezzel a zeneközönséghez. Amivel ugye sokáig hitegették a mai generációkat, hogy most itt van az internet, és majd könnyebb lesz ezáltal érvényesülni. Ennek a fele igaz, vagy még annyi se. Mert lehet, hogy amikor bejött, akkor könnyebb volt ilyen kezdeti lépéseket tenni egy zenekarnak, hogy hirtelen úgy nagyobb rétegekhez el tudott jönni, de valójában ez a dolog leállt. Tehát YouTube videókkal nagyon nehéz sikereket elérni, mert egy YouTube videót nem tudsz föltenni olyan fórumra, ahol eljusson szintén a rajongó
rajongókhoz. Ha csinál egy underground zenekar egy zenekari oldalt, és akkor van 500 vagy 1000 lájkolója az oldalnak, és oda kiteszi a saját YouTube videóját, hát most hány ember tudja megnézni, hány emberhez jut el. Ugyanakkor az olyan nagy portálok, amik esetleg 100 000 vagy millió emberekhez jutnak el, olyanok pedig nem osztanak meg metal vagy underground zenekaroknak a klipjeit. Tehát igazából az internettel is nagyon nehéz messzire jutni. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm szépen. Találkozunk a 40 éves évfordulótokon. Szavasz. Hello, sziasztok! Keresztet vetek rád, véged van, goodbye. A Cryptworm egy féregfertőzött death metal csapat a bristoli kripták legmélyéről. A dögszagú hordát 2014-ben Hanyi Tibor és Joe Knight alapították, akik a Pelmist, Tyrant Goatguard Dracona, The Hubert és Coffin Borban tevékenykednek a Cryptworm mellett. Rohadt hangzásvilágukat olyan kultikus death metal demók, mint az Anatomia Corporis Humani és a Vulgar Necrolathy inspirálták. A 3 számot tartalmazó bemutatkozó posztulatuk az angol Goat Prayer Records gondozásában jelent meg kazettaformátumban, 100 példányra limitálva. A Cruciamentum frontembere Dan Lowdens keverte és masterelte a Resonance Sound Studio-ban. A vizuális rémálmokért a legendás Mark Riddick gondoskodott, a banda jelenleg egy új 7 incses kislemezen dolgozik, ami 2 számot fog tartalmazni, és a tervek szerint még idén megjelenik. Beyond the Dark Lights Europe Tour néven augusztus 11-ének estéjén a Dürerkert falait bontja meg az amerikai death metal legenda, a New York-i Suffocation, hogy a június elején megjelenő Of the Dark Light című anyagokat prezentálják nekünk. A death metal és az extremebb zenék hívének kötelező a megjelenés. Elővételben már elérhetőek a belépőjegyek a tixa.hu oldalon vagy a helyszínen. Ahogy Szabolcsban mondanák, csapásszint, tudásszint. Újabb konceptanyaggal jelentkezik a budapesti Nadir. Tauszik Viktor és barátai sorrendben már a 6. lemezanyagukkal köszönnek be május végén. A cucc szövegvilágában az emberiség által előidézett nagy kihalási hullám témáját járja körül. A stílszerűen The Sixth Extinction címmel ellátott lemeznek minden extreme metal rajongó polcán ott a helye. Csekkoljátok!
2017. augusztus 18 és 19 között érkezik a 9. Inner Awakening Fesztivál. A helyszín a Kék lyuk. A 18. éjszakán a norvég Tortorum mellett a spanyol 13 Moon, a Formorket, a Hold, illetve a házigazda Lepra zenekarok lépnek színpadra. Másnap, 19-én a lengyel Blaze of Perdition és a német Disangelium előtt a Dunkelheit, a Niedergang és a Gyötrelem töri meg a csendet. Bővebb info a fesztivál Facebook eseményén. Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit. Hogyha a hazai underground kis kiadókra terelődik a szó, bizony, ha szétnézünk hazánkban, egy olyan 8-10 aktív kiadót tudunk találni. Ezek közül talán az egyik legrégebbi és a legintenzívebb mindenképpen az Egri Terranis Production, így nem kérdés, hogy ki a beszélgető társam, a kiadó egy személyes főnöke, Gábor Tomi. Szevasz! Szervusz Attila, üdvözlök! Örülök, hogy találkozunk végre. Régebb óta szerettünk már veled beszélgetni. Első körben azok kedvére, akik csak most találkoznak majd veled, egy pár mondatban légy szíves, mutatkozz már be, ugorjunk egy kicsit vissza az időbe, és akkor kezdjük onnan, hogy a 2000-es évek elején működött Tegerben egy Zenevár nevű bolt. Így van. Gyakorlatilag a zene iránti rajongásom és a zene szeretetem az ugye sokkal régebbre nyúlik vissza, ezt te is jól tudod. Egerbe a Zenevárat gyakorlatilag egy meglévő bolt volt már, amikor én átvettem. Ez egy Hammer üzemeltetésű bolt volt. Találkoztam gyakorlatilag így a kiadóványok és a kiadók a termékeivel, és gyakorlatilag akkor, amikor a Zenevár üzemelt, már akkor is nem kiadóként, de a Terranis már mint egy ilyen terjesztő működött, és hát ezt így egy ilyen 4-5 éven keresztül vittem a Zenevárral együtt. Aztán az üzlet az gyakorlatilag bezárásra került az évek során, mivel hogy megváltoztak a zenei ízlések, a zenei hanghordozók iránti keresletek, és gyakorlatilag ez egyfajta tendenciát mutatott, hogy az üzletbe való értékesítésnek nagy jövője már nincs. És ugyanakkor, amikor ez így már látszott és kezdődött, akkor lett a Terranis mint kiadó életre hívva, mivel láttam azt, hogy azért hazánkban rengeteg jó csapat van, kezdők, illetve olyanok is, akik már korábbi években letettek valamit az asztalra, de éppen akkor kellett volna nekik egy segítség, egy löket, hogy az aktuális kiadványukat megjelenítsék. Ebbe voltam én segítségükre, és a Zenevár után gyakorlatilag 100%-osan a kiadóra koncentráltam. Ugye megjelent számtalan kiadvány CD, bakelit formátumban, viszont jó ideje már nem adták ki semmit. Mi ennek az oka? Egyszerű oka van. Egyrésztről az előbb taglalt értékesítési és kereslet kínálati vonal nagyban megváltozott. A másik az, hogy tulajdonképpen, ha lehet így mondani, elfáradtam az évek során ebbe a történetbe. És pusztán egy egész egyszerű indok is van, olyan munkahelyen van, ami gyakorlatilag nem tette lehetővé azt, hogy én a jövőbe csapatokkal foglalkozzak, mert ugyanez nem csak annyiból áll, hogy most akkor megjelentettünk egy kiadványt, hanem ezt nagyon erősen promótálni kell mindenfelé. Ezt én csináltam is a korábbi kiadványokkal, tehát mindenfelé küldözgettük a promóanyagokat, a leveleket, e-mailekbe,
számtalan helyre, számtalan országba és földrészre, webzinek, fanzinek számára, tehát ezt már nem tudtam vállalni, mivel hogy a munkám eleve nem is tette lehetővé, mivel hogy nem voltam sokszor Magyarországon, és ezért ezt nem tudtam megcsinálni, és a csapatokkal szembe sem lett volna ez korrekt, hogyha úgy vállalok föl valamit, amit nem tudok utána 100%-osan, vagy legalábbis 100% közeli teljesítménnyel honorálni. Bár a csend most lehet, hogy egy picit majd meg fog törni, ez még csak képlékeny terve van. A Tróneum zenekar keresett meg, azzal kapcsolatosan, hogy ugye ők is most újra aktívak, és hogy valamit esetleg össze tudnánk-e hozni, de hát ez nagyon távol és nagyon képlékeny dolog még, úgyhogy ebből érdembe lehet, nem tudok nyilatkozni, lehet, hogy nem is lesz belőle semmi. A kiadványok mellett ugye jó ideje már koncertszervezéssel is foglalkozol, jártál is a hazai és nemzetközi csapatokkal is ilyen kisebb köröket. Pár éve a svéd Demonikál volt az, akikkel elmentél, másodmagaddal. Mi is volt ez pontosan, hogyan jött ez a lehetőség, és milyen emlékekkel tértél haza? Hát ez egy nagyon jó történet volt, erre mind a mai napig szívesen emlékszünk vissza. Ugye Magyarországról így van, másodmagammal, a Kis Krisztiánnal együtt voltunk. Hát tulajdonképpen a Demonikál főnöke, a Martin üzemeltet egy koncertszervező ügynökséget is, és az amerikai Nanslaughter ő hozzájuk tartozott akkor, és gyakorlatilag a Nanslaughter egy Európa turnét nyomott le akkor, és a Martinnal én már a korábbi időkben is, amikor még nem Demonikál néven, hanem Sentinex néven zenéltek, én már akkor kapcsolatban voltam, és tudta, hogy van buszom, ami személyszállításra alkalmas, úgyhogy gyakorlatilag néhány e-mail váltás után megegyeztünk abba, hogy akkor én fogom vinni a Nanslaughter és a Demonikál csapatokat erre az európai turnéra. Hát most meg nem mondom, de hogy 17 vagy 18 állomásos turné volt. Minden nap mentünk, azt hiszem talán 8 vagy 9 országba jártunk, többek között az Obscene Extreme Festen, az Inflamen Festen, és különböző klubokba, Párizstól gyakorlatilag Trutnóig, tehát egy nagyon nagy kör. Dániában is voltunk a Metal Magic Fesztiválon, úgyhogy ezek rendkívül fontos koncertek voltak. Hát ugye egyrészt megtapasztaltuk, hogy milyen a nyugati klub és fesztivál élet, a hozzátartozó körítés, backstage oldalról és minden egyéb más irányból. Hihetetlen helyszínek, frankó hotelek, szállások, meg közel 10 000 kilométer, amit lenyomtunk az alatt a 20 nap alatt, mert ugye Berlinből indultunk, és ott is tettük ki őket a repülőtéren. Minden koncertet mindig megnéztünk, tehát mind a Nanslauchtert, mind a Demonikát. Gyakorlatilag már a setlistet kívülről tudtuk, és nagyon jó barátságot sikerült kötni velük. Hát ugye a Nanslaugterről talán tudod is, hogy a dobosuknak magyar felmenői voltak. Szegény Jimmy meg is halt időközben, úgyhogy most a Nanslaugternek a kérdéses a jövőbeni aktivitása. De velük, tehát az amcsi srácokkal nagyon-nagyon jól kijöttünk. Ugyanez elmondható egyébként a Martinékról is, tehát ők is rendkívül jó fejek voltak. Egy kicsit ők rockstárosabb attitűddel rendelkeztek, de ettől függetlenül minden problémamentesen zajlódott. Hát a többi körök, a többi kiruccanásokat, ugye főleg az Age of Agony-val járkáltunk Európa számos országába, fesztiválok, önálló koncertek, meg volt, hogy felkértek, egyébként most is felkértek a lengyel Christ Agony kért föl, hogy esetleg menjek velük el, de mondtam, hogy nem igazán akarom most ezt vállalni, nem sok kedvem volt hozzá, megmondom őszintén, tehát én buszoztam az elmúlt években annyit, hogy most nem volt kedvem kimenni Lengyelországba, és akkor ott buszozni velük. Ausztriából is kerestek már, tehát ott is kellett, hogy volt, hogy a 9 személyes autóval volt, hogy a nagyobb busszal, de nem ez a fő
prioritás. Ez csak egy plusz az életemben, amit kaptam, meg még remélem a jövőben is kapok. De visszatérve az eredeti kérdésre, tehát nagyon élveztük azt a turnét. Nem titok, hogy hozzád és az 5. adásunkban szereplő zalaülői Age of Agony zenekarhoz köthető a Total War Fesztivál, ami ugye immáron ez év nyarán az 5. alkalom lesz. Mit kell tudnunk az ideiről? Egy pár mondatban, ha lehet, fussunk már át a fellépő zenekarokon, mint egy kepcsinálónak, ugye? Hát örülök a kérdésnek. Igen, tehát az idén jubilálunk, ugyancsak kis jubileum, de mégiscsak az 5. fesztivált fogjuk megrendezni a Rába partján. Ez egy teljesen, én azt gondolom, hogy egy ilyen egyedinek mondható kezdeményezésként indult itt Magyarországon. Tehát egy teljesen underground közegből jövő zenekaroknak a úgymond szabadtéri fesztiválja, ami az első alkalommal még csak egynapos volt, de utána gyakorlatilag a másodiktól már 2 napossá bővült. Ugye próbáltuk a hazai zenekaroknak egy lehetőséget, egy megnyilvánulást biztosítani egy hangulatos környezetbe. Persze sokan megkérdezik, hogy miért pont Körmenden, meg miért oda. Egyszerű a válasz, az Age of Agony zalai illetőségű banda, a kezdeményezés ugye tőlük indult, nyilván hazai környezetbe sokkal könnyebb az ilyet megvalósítani, mint idegen helyen. Úgyhogy hát az, hogy az 5. ugye azt próbáltuk úgy is honorálni a közönség felé, hogy igyekeztünk most a csapatokat úgy kiválasztani, olyan bandákat hívni, akik kuriózum számba mennek, ritka koncertjeik vannak, nem jártak még Magyarországon, tehát ezek voltak az alapvető szempontok. És próbáltunk az elmúlt évek útkeresései után egy olyan vonalat kialakítani, ami ugyan nem trendi, mert a csapatokat, ha megnézzük, akkor nem trendi bandákról van szó, de próbáltuk letisztítani, tehát hogy ne legyen ez a mindenféle zenei stílusból, tehát próbáljunk meg tényleg az underground black, death és thrash csapatokra koncentrálni. Hozzáteszem, nem volt könnyű így összeállítani a fellépőket. Hát ugye az első fellépőnk az a lengyel Graveland volt, akik gyakorlatilag 20 év után aktivizálták magukat koncertek terén. Ugye a Darken kibővítette a kereteit, rendes zenészekkel vette körbe magát, és vállalják a koncerteket. Azt hiszem, aki az undergroundban egy kicsit mozog, a Gravelandnek a neve ismerősen kell, hogy csengjen, ők gyakorlatilag a pagán vonalat erősítik. Mennyire volt nehéz őket megnyerni, hogy itt Magyarországon játszanak? Gyakorlatilag az első e-mailre válaszoltak, hogy igen, csak a technikai részleteket kellett kifinomítani. Ugye hát azt te is tudod, hogy a lengyel-magyar két jó barát kapcsolat, illetve mondás az alkalmazható. Ilyen esetekben is ők például így köszöntek el a levél végén, hogy lengyel-magyar két jó barát. Tehát ővelük nem volt abszolút semmi gond, gyakorlatilag azonnal. A Tróneum is gyakorlatilag már évekre visszamenőlegesen nekem terveim között volt. Én a Tomasszal sokszor leveleztem, a Tróneum főnökkel, de nem volt aktív a banda. Hát utóbb kiderült persze azért, mert ő már Németországba él, Frankfurtba, és hát onnan azért hazajönni, próbálni, illetve koncertezni, hát nem egy olyan egyszerű feladat. De tavaly pont egy lengyel fesztiválon, ahol nálunk is korábban fellépett Arsgót volt a főzenekar, ott Krakóba, a Tróneum neve is feltűnt a fellépők listáján. Azonnal írtam neki, és mondta is, hogy nagyon örül neki, hogy megkerestem. Ők évente 2 koncertet fognak adni, és akkor ebből az egyik azok mi leszünk a Total Waron. Úgyhogy ők lesznek a szombat estének a headlinerei. A többi csapat gyakorlatilag
már az évekre visszamenőlegesen is elmondható, hogy ostromoznak minket a levelekkel, akik szeretnének föllépni nálunk a fesztiválon. Van is, amikor találkozik a két fél, tehát az ízlések és a lehetőségek. Többek között az osztrák Bless Moon és a Church of Necrolust így fognak játszani. Fiatal csapatokról beszélünk, velük sem volt nehéz zöldágra vergődni. Gyakorlatilag majdnem ingyen jönnek játszani, bennük ők a lehetőséget látják ebben. Akkor a pénteki napon fog még játszani a Sylvanigra, hát nekik is gyakorlatilag a múltjuk valahol a Terranisszal összefonódik, ugyanis a Sylvanigra jelenlegi két gitárosa korábban az Inferno zenekarban, a Cseh Inferno zenekarban zenéltek, és hát az Inferno első magyarországi koncertjét Egerben tartottuk meg a Sorompó rockkocsmába, úgyhogy nekünk onnan a barátság, az ismerettség. Néhány fesztiválon találkoztunk is egymással, tehát gyakorlatilag adta magát a lehetőség, hogy jöjjenek. A Demonikál turné lesz a finn Outhorral, és csatlakozik hozzájuk menet közben majd a svéd Engrip. Ahogy mondtam is korábban, hogy a Martinnal én régóta kapcsolatban vagyok. Ő kopogtatott az ajtónkon, 3-4 levélváltás után gyakorlatilag megegyeztünk minden részletbe. Az Age of Agony mint házigazda, tehát ezt nem kell bemutatni, ők egy biztos pont a fesztivál életében, kivéve a harmadikat, amikor is jött az a irdatlan vihar és szétverte a fesztivál, tehát ők voltak egyedül, akik nem léptek föl. A magyar csapatokról pedig annyit kell tudni, hogy olyan zenészekkel próbálunk, olyan zenekarokkal próbálunk együtt dolgozni, akik valahol támogatják ezt az underground közeget. Ugye a szegedi vonal ilyen szempontból megkerülhetetlen, és azt gondolom, hogy megkérdőjelezhetetlen. Tehát az Albertéknek a Grimness nevű csapata fog fellépni, ami exkluzívnak is mondható, hiszen a bandáról jó ideje semmi info, semmi koncert, semmi hangzóanyag. Most itt egy koncertet fognak adni, és utána nem lehet tudni, hogy mi lesz a csapatnak a jövője. A Morphium az Age of Agony-nak egy ősrégi barátja. Régi trash. Nagyon régi trash bandáról beszélünk. Hát náluk is ugye voltak tagcserék, tragikus dolgok is voltak benne, ugye a dobosnak a halála. Tehát őnekik is csak az volt a kérdés, hogy tudják összeállítani magukat, de nagyon lelkesen jelentkeztek, hogy akkor jönnének. És a Komorromok, a Pagan Insurrection nevű csapatok, illetve az Evil Conqueror, azt hiszem végül őket nem említettem. Hát ők egy az, hogy helyközelsége véget is, tehát nem messziről fognak érkezni, plusz ők is támogatják a fesztivált, ha nem fellépőként vannak ott, akkor nézőként mindig is támogatták a fesztiválunkat. És a Mosonmagyaróvári Pagan Insurrection pedig hát ott is régi barátságok vannak. Próbálunk az ilyen csapatoknak lehetőséget biztosítani, hogy néha megmutassák magukat a nagy érdemű számára, hogy vannak, léteznek és ilyen zenét játszanak. Talán mindenkit elmondtam. Még a Mexikói Armada. Igen, egy mexikói banda is jön. A Mexikói Armada pofon egyszerű dolog, írtak e-mailt, hallottunk már róluk korábban is, jelentkeztek ők már néhány alkalommal ezelőtt is. Most úgy gondoltuk, hogy egy kicsit a brutál death metalos vonalba akkor egy csapatot beengedünk. Gyakorlatilag a Suffocation azért nem áll messzire tőlünk, valami hasonlót nyomnak ők is, illetve hát rendkívül jó fej és barátságos arcokról beszélünk, úgyhogy hát így néz ki az idei program. Mennyire idő és pénzigényes egy ilyen fesztivált tető alá hozni?
és hogy áll meg anyagilag a saját lábán ez a fesztivál? Ugye ezt a kérdést megkapta már az Agóni is előzőleg, de ugye mivel társszervező vagy, erről beszél, légy szíves egy kicsit. Hát ki is tértek rám az előző beszélgetés során, hogy éri ez meg. Nézd, idő az már úgy nem annyira vészes. Tehát mivel olajozott a formula, mivel az 5-et rendezzük, ezért gyakorlatilag már bevált csapattal tudunk dolgozni. Hát itt ki kell, hogy emeljem Hegedűs Laci barátunkat, aki a Körmenden az Alterába fesztivált szervezi. Ő neki a segítségével indult meg a Total War Fesztivál, és hát a mai napig, ahol csak lehet, segít a Laci. Azt hiszem, nélküle nem is tudtunk volna így elindulni. És ugye amit ő az Alterában alkalmaz, az gyakorlatilag át lett egy kicsit ültetve a mi fesztiválunkba, kisebb léptékkel, kisebb mértékkel, de a jegyszedés, a biztonsági őr, a lejelentések mindenféle hivatalok számára gyakorlatilag ő ezt így rendezi nekünk. Az idő az tulajdonképpen gyorsan eltelik, mivel a zenekarok már most írnak, vannak olyan bandák, akik már a 2018-as fesztiválra jelentkeznek. Tehát tulajdonképpen azt gondolom, hogy a bandák részéről olyan túl sok tökölés nem létezik. Mondjuk a lengyeleknél most volt egy-két töketlen. A Bestial Rage-et szerettük volna hozni, de ők azt mondták, hogy nekik nem annyira adja ez a szabadtéri nyári fesztiválozás, inkább maradnak a klubkoncertek szintjén. Illetve hát az Infernal Warrior, hogy játszottak tavaly Budapesten, nekik van egy oldalhajtásuk, a Void Hunger nevű csapat. Hát azt gondolom, hogy mind a Krisztiánnak, Ketyának, mind nekem óriási favoritunk, és ugye valahol őket szerettük volna. De hát annyira sokat töketlenkedtek, nem tudták eldönteni, hogy most akkor mikor jöjjenek, meg hogy jöjjenek, meg akkor akarnak-e jönni, meg akkor most mégiscsak mi legyen. Aztán mondtuk, hogy jó van gyerekek, akkor felejtsük el, 2018-ban maximum visszatérünk rá, és kész. Úgyhogy az idő az nem gond, hát itt az anyagi rész az, ami fogós. Zsebben nyúlós. Igen. Hát csináld magad mozgalom, underground zenékről beszélünk, támogatók nincsenek, szponzorok nincsenek. Most kaptunk külső segítséget, meg úgy néz ki, hogy lesz külső segítség is, aki valamilyen szinten megpróbál elmozdulni, tehát lett egy 2 oldalas, nagyon szép bemutatkozó levelünk, az elmúlt 4 fesztivált összefoglalóan, és azt körbeküldtük különböző hangstúdióknak, akkor mindenféle metal kiegészítőket forgalmazó pólóárus és egyéb ilyen cégeknek. Hát több mint 100-nak, azt gondolom. Ebből a több mint 100-ból egyetlen egy válasz jött vissza, ez idáig, hozzáteszem, de nem is hiszem, hogy ezek után több, az is egy nemleges volt, úgyhogy azt gondolom, hogy a szponzorokat továbbra is el kell, hogy felejtsük, hisz nem látnak perspektívát ebbe a közegbe. Ahogy mondtam is, nem vagyunk mainstream, nem vagyunk egy általánosan elfogadott közeg, így aztán továbbra is marad ez a csináld magad és nyúlj a zsebedbe mozgalom, ami már a tavalyi évben nem volt vészes, illetve hát az idei évet is úgy néztük, talán a nulla közeli állapot össze fog jönni. Hát ugye többek között igyekszünk úgy kiválasztani a csapatokat, hogy a büdzsébe azért, és azzal a létszámmal, azzal a nézőszámmal számolva kijöjjünk. Hát ugye azt az előző interjúban ugye Krisztiánik mondták, hogy egy olyan 160-170 emberre lehet számítani. Azt gondolom, hogy az idén talán kicsit azért több lesz, mivel a körmendi rész közel van Ausztriához, Szlovéniához is, és talán még Horvátországtól sem elérhetetlen. Ezekkel a csapatokkal, aki egy kicsit az underground közegben benne van, szerintem nem nagyon lehetett találkozni, és most egy ilyen alternatívát kínálunk nekik. De valahol ha a nulla összejön, akkor én azt mondom, hogy
megérte, már megérte ezt a fesztivált összehozni. Bízunk benne, és hogyha minden a megfelelő helyen alakul, akkor mi is részt veszünk a fesztiválon, és természetesen beszámolunk az egészről. Zárásképpen arra lennék kíváncsi, hogy a egyik legnépszerűbb közösségi oldalon pro és kontra mennek ezek a viták, hogy mi a helyzet a jelenlegi underground-dal. Gondolok itt a hazai gyérkoncert látogatottságra. Mi a te meglátásod, mi ennek az oka, és mit hozhat a jövő? Elmozdul ez pozitív irányba? Jó kérdés ismét. Hát ugye ezen a portálon én is kifejtettem már egyszer a véleményemet. Hát a tendencia ugye a lefelé mutat, tehát a mutatóink a koncertlátogatottságok esetében egyre rosszabbul állnak. Ez persze nem igaz a mainstream közegre, ugyanis elképesztő, hogy mostanában rengeteg sold out-os buli van, olyan csapatokkal, akik szinte már évről évre járnak Magyarországra, ellenben az underground közegbe, és én gondolok a korábbi Stygian Shadows fesztiválokra, vagy a Andit fesztiválra, ami a vörös és kék lyukat gyakorlatilag agyig megtöltötte az underground csapatok koncertjein, és ezek mára gyakorlatilag ez a közeg írd és mond eltűntek. Ami még megdöbbentő számomra egy kicsit, hogy amikor elmegyünk egy ilyen underground bulira, lásd most a legutóbbi Sadistic Intent, gyakorlatilag ezek a 40-es arcok, mint te és én, meg a barátaink vagyunk ott, és valahogy az utánpótlás hiányzik. Az oka nyilván kettős. Egy anyagi, ezt a legkönnyebb gyakorlatilag, mint indok felhozni, de egyébként van is valóság alapja. A kettő, hogy gyakorlatilag az interneten elérhető minden képi és hanganyag, videók, tönk elege a videó megosztó portálokon, tehát gyakorlatilag nem éreznek egy olyan fajta kényszert, hogy el kéne menni valamilyen koncertet megnézni, hát majd megnézem a számítógépen. Ugye ez annak idején a mi időnkben, meg még akkor, amikor voltak ezek a fesztiválok, nem voltak ilyen egyértelműen elérhetőek, tehát muszáj volt elmenni, hogyha a bandákat meg akartuk nézni. A másik az, hogy rengeteg a koncert. Tehát rengeteg csapat van, tulajdonképpen bármit meg lehet nézni, minden csak tényleg idő és pénz kérdése. És hát, mivel szelektál az ember, vannak olyan underground bulik, amikre gyakorlatilag nem mennek el, mert már látta, vagy majd látja, vagy majd, ha nem látja, az se gond. Úgyhogy szerintem az undergroundban én olyan nagy elváltozást, elmozdulást nem látok. Szerintem, ha már megállna a tendencia, a lefelé ívelő tendencia, az már pozitívumként kéne, hogy felfogja mindenki, de hogy mi lesz akkor, amikor mi már nem leszünk ezeken a bulikon, azt már nem fogom tudni megmondani, mert nem fogom látni. Tehát fogalmam sincs. Mi most ezzel az 5. Total War-ral azt gondolom, hogy ha bárhogy is alakul a jövő, mi most oda tettük magunkat, a csapatokkal gyakorlatilag azt gondolom, hogy nagyon mellélőni nem lehet, nem fogunk, már csak a közönség kell, aki meglátogassa az eseményt, reméljük minél többen, és akkor meglátjuk, hogy az underground végül is milyen irányban tart. Szerintem a mi fesztiválunk azért ez egy jó fokmérője a hazai underground zenei életnek. Nagyon szépen köszönöm, találkozunk Körmenden. Úgy legyen. Szevasztok! Sziasztok!
elég erős programmal jelentkezik a szlovákiai Gadom Open Air Fest. 2017. július 20 és 22 között pár illusztris név, mint egy kettcsinálónak fellép többek között az Unleashed, a Crisium, a Migla, a Cranium, a Blood Red Throne, az Ancient, az Apsu, a Nader Shadek, a Dead Congregation és a Root. 3 nap, 44 fellépő, mindössze 50 euróért zsarnócán. Bővebb infókat a gadom.com oldalon találhattok. Csekkoljátok! Április elején jelent meg az Enter the Void új anyaga. A hazai underground szintén olyan ismert csapataiból verbuválódott ez a banda, mint például a Dankor, a Penalty Kick, a Blood is Fire, illetve a Nadir, a Seppuku és az Electric Whale. A csapat azt vallja, hogy az élet mindig minden körülmények között utat talál magának. Erről szól a második kislemeznek, az Inner Struggles címre keresztelt anyagnak a 3 szerzeménye is. Ez és a zenekar korábbi anyaga is letölthető a Bandcampről, és hamarosan valamennyi ismert zenemegosztó oldalon elérhető lesz. Június elején egy 22 állomásos turnéra indul a chilei Nukleár zenekar. A banda 2017. június 13-án ér a fővárosi S8 Underground klubba. Előttük a Dánszent Miklósi Needless és a budapesti Turbővics paprikázza majd fel az egybegyűlteket. A belépő az S8-tól már megszokott baráti áron mindössze 800 forintért kapható. Ki ne hagyjátok! Áprilisban megjelent a magyar föld alatti metal egyik örökérvényű klasszikusa, a Necrotomy zenekar Inhuman Mankind című 1991-es demója CD-lemezen a hazai Metal Earth Die Records gondozásában. A korong tartalmazza az eredeti demóanyagot remasterizált változatban, valamint az eredeti tagság által 2016. decemberében rögzített vadonatúj dalt. Mivel a zenekarnak még megvan az eredeti master anyag, egy igen komoly hangzástisztításon, javításon estek át a számok. A CD teljesen új, színes grafikával látott napvilágot, melyet az Anvil Card készített, valamint tartozik hozzá egy CD méretre meghajtott minifenzin is Dávid László tollából, mely egy friss és minden részletre kiterjedő interjút tartalmaz az együttes tagjaival képanyaggal megtolva. Akit érdekel a bemutatott kiadvány, keresse a Metal Earth Die Records distróban.
brazil death metal Murder Worship és az osztrák black death metal Necifer közös turné keretében igázza le Európa keleti felét. Az Engelszídes Mányák Péternek köszönhetően ebből a debreceni közönség sem maradt ki. A buli előtt Gül Herme Braga dobost és Diego Murray énekes gitárost Birtok Bence kapta a mikrofon végre. Hello guys, welcome to Head Crusher. We could say that you're a kind of an unknown band for the Hungarian audience. In a few words, please tell me something about yourself. What can we know about you? Good night, everybody. We have from Patos de Minas, in a small city in the same state of the Sepultura, Sarcófago, and we are here to show our job. It's have a little spice of Sarcófago and the Swedish scene and Sepultura, the great influence. Morbid End is a great influence for us, and our songs have a great characters. It's about have a lot of it's not the biggest importance for us the brutality. We like a lot to mix the brutality and the more slow passes. We important for us is a melody in our songs. The band was formed in 2011, and in the beginning it's just me and Guilherme, the drums, and the Murder Worship was a project that I was in my home in 2006, and after the years I don't find any members to continue the project, and in 2011 me and Guilherme began to start the project. Yeah. Okay. You're on a tour now with Necifer from Austria. Yeah. How's the trip so far? We played in Germany and one gig in Timisoara in Romania, and we have gigs more gigs in Romania again, and is 2 gigs this today in Debrecen and the other in Budapest and the Austria and what our country. I think so. Yeah, so and we back in the end of tour. We back to Germany for 2 more gigs. Yeah. Because we start first. We start on Germany, and after we go to let's remember the other country, Czech Republic. Yeah. We play one concert in Czech Republic. And 2 days ago, we make the first show together with Necifer, and it was great. Yeah, the guys from Necifer are good guys, nice guys, and the trip was awesome. Yeah. Yeah, and now we will play here in Debrecen, and after we're gonna continue the tour. Yeah. And where the opportunity came from to have a trip in Europe? We are great friends from Crow. That they came to Europe 3 times, I think so. And Guilherme, the lead guitars and vocals from Crow, is a great friend of mine. And I know Coro on Facebook from Max Avalaha Productions, and we start to talk there. And after 2 years, we'll make we marked some dates, and just only in this year we came to this tour.
because because before we had many difficulties and many problems inside the band, and now we are here, and we are very anxious to make all this tour. Yeah. Your first and only record so far came out in 2013. You have any plans to release new stuff in the future? Yeah, in the last year we recorded our first video clip, and we are in works in our city for work for the other video clips, and we are in the final details to the finish for the next work. I think me and Diego talked, and we will release in this year 2017, and like a little bit to the finish it for all parts, and enter to the studio for the release the next work. Okay. Soon you'll hit the stage, so I think we came for the last question. And can you recommend any bands from your hometown? Any local bands? Yes. Patos de Minas is a small city in the interior of Minas Gerais, but have a lot of good musicians. We have the other project with Diego Adriano Kitamura, the three members are in Mothership. They have a project of thrash metal old school band. This name is Hammer Thrash. It's a great work. I recommend for our guys to show the work of these guys. Great times, great songs, and they are in a few days they come to show a new work. Right now we are on the studios recording a new album, and I think that we release around June or July from this year, and in our city have some bands like it's no biggest metal scene there. It's a small scene, but the underground there, it's so strongest. All the bands are friends. Many bands. It's bands help one another in the scene. Yeah. And it's great bands have the band of friends of us friends is a Pato Jank is alternative and hardcore metal is a very good band. Folego is a great band in hardcore, and the metal is the Hammer Thrash, the great band of the metal, and these greatest bands of in our city. Okay. Actually, I also wanted to ask that what do you think was the secret of South America? Because we know that it's a place for probably it's one of the best place to worship metal, and there's thousands and hundreds of fans there. What do you think? I think the secret in the metal in Brazil is the creativity of the players, of the guys. Brasilia has a lot of styles, and the musicians in Brazil play a lot of different styles. It's a very important. You can to bring the influence in metal, influence other styles in the mix, and they filter the best parts of all musicians and put in the music. It's the secret of the Brazilian musicians, the creativity behind in the compositions. It's all bands of you look in Brazil have a lot of elements and put in the music. It's made the Brazilian bands different in relation to other bands of the world. I think it. Yeah, the Brazilian metal scene to me. I love it. I have to be honest, but I like more underground bands than the mainstream bands, because I know I have many friends
that have underground bands. It's when you listen, you think, oh man, what is this? It's awesome. But it's a great underground scene. Yeah, in Brazil have many great and good bands like Everworld. Yeah. Okay, thank you guys. Thanks for the talk. Enjoy the show. Take a turn. Thank you for all Red Bang as our show, this interview, and we are the Murdership. Yeah. All the best. Yeah. Thanks. Thank you.